Sziasztok sportarcok! Biztosan észrevettétek már ti is, hogy a mountain bike-oknak különböző kerékméretei elérhetőek. 26 colos, 27,5 colos és 29 colos kerékméretben elérhető. Hogy melyiket választ? Gyere velem, és megmutatom, hogy melyiket, kinek és hova ajánlom. Ez itt például egy 29 colos kerekű mountain bike. Ha elsősorban kifejezetten emelkedőn mászáshoz vagy terepen nagyobb táv megtételéhez keresel kerékpárt, átlagos magassággal vagy az átlag felett egy picivel vagy magasságügyileg, akkor ez a kerékméret tökéletes választás lehet számodra. Ha csak divatból vásárolnál mountain bike-ot, aszfalton fogod használni, vagy esetleg városban, kényelem szempontjából akkor is egy tökéletes választás lehet számodra ez a kerékméret. Ugyanilyen célra, viszont az átlagnál alacsonyabb termettel, extrém hegyi kerékpározáshoz, esetleg ugye lányok részére, a köztes méret tökéletes választás lehet, ami ugye a 27 és feles. A 26 colos kerékméret ritka, főleg gyerekkerékpároknál elérhető, így tiniknek javasoljuk.